Március 15. Írt a kocsis ödön. Eljöttél, mint a tavaszi nap fénye, a szabadság zászlóval kezedbe. Téged vár a Szamos, a Maros völgye, lássa lengeni zászlódat a szélbe. A világ legszebb csokrával jöttél, mellyel minden magyart boldoggá tettél. Egy szív dobog a Kárpát-medencébe, ki esküdt tett a magyar nemzetre. Reménykednek a hegyek, a völgyek, hogy eljön nékik is egyszer a kikelet, hogy a zöld pázsitot kidíszítik a fehér virágok. Ó, mi szent vagy te nékünk, néked hodol egész nemzetünk. Szívünk a vérét érted ontotta, érted korhad őseink csontja. Vígadjon ma a Kárpát-medence, dobogjon a magyarnak szíve, hogy elérhettük ezt a nagy napot, melyet az Úr ma nékünk adott. Olyan vagy, mint a vándorfecske, visszatérsz, ha leszáll az este. Üresen hagyod nyurga árbocodat, nem lengeti rajta a szél zászlódat. Még él egy remény a szívembe, itt maradsz egyszer örökre velem. Zászlódat alatt pihen fáradt testem az örökölt magyar földben. Felolvasta unokája Csete Kocsis Sámuel.